én megtehetném, és mégsem teszem. Csak tervezem. Csak épp, hogy fölvetem. Játszom magammal, ennyi az egész. Siratni való inkább, mint merész. Bár néha félek, hát ha eltemet a torkomig felömlő élvezet, mi most csak fölkérődző förtelem. Mi lesz, ha egyszer mégis megteszem? A házatok egy alvó éjszakán. Mi lenne, hogyha rátok gyújtanám? Hogy pusztulj ott és vesszenek veled, kiket szerettél. Együtt veszedek. Előbb örökre megnézném szobád. Elüldögélnék benne egy délutánt. Agyamba venném, ágyad merre van. A képeket a fal mintáival, a lépcsőt, mely az ajtódig vezet, hogy tudjam, mi lesz veled és ellened, a tűzvész honnan támad, és hova szorít be majd a lázadó szoba. Mert égni fogsz, alant az udvaron a tátott szájjal síró fájdalom megnyílik érted. Nyeldeklő torok, hiába tépsz föl ajtót, ablakot. A túlsó járdán állok és falom, gyapjat növeszt a füst a tűzfalon. Gyulladt csomóba gyűl és fölfakad, vérző gubanca szűk tető alatt. Mi engem ölt, a forró gyötrelem, most végigömlik rajtad, mint a genny. Sötét leszel, behorpat néma seb, akár az éj, s az arcom odalent. Így kellene, de nem lesz semmi sem. A poklokban is meglazult hitem, vigasztalást a játék sem szerez, az éjszakának legmélyebb jelz. Hogy átkozódtam, vedd minek veszed, nem érdekelsz, nem is szerettelek. Aludj nyugodtan, igyál és egyél, s ha értenéd is átkaim, ne félj.